nem szoktam én, illetve nem én szoktam más férfiak szoknyája mögé bújni. Hát korán jött a karácsony az ellenzéknek. Szájer Józsefet, a Fidesz alapítóját, Handó Tünde alkotmánybíró asszony férjét, Orbán Viktor brüsszeli centúrióját, keresztény alaptörvényünk megalkotóját előállította a belga rendőrség. És hogy miért? Mert megszegte a gyülekezési korlátozásokat járvány idején. 24 pucér férfival, egy orgián, Brüsszelben. Majd a kiérkező rendőrök elől az Eres csatornán lemászva próbált meg elmenekülni. Kis huncut. De nem sikerült neki, elfogták a rendőrök, és hát a táskájában, vagy hát táskájában, a hátizsákjában, nem cuki, hogy az 59 éves Józsika hátizsákja tele volt extazival. Komolyan! Beszarsz, bazd meg! Én azért örülök, hogy extazit találtak nála, lehetne sokkal rosszabb, mit tudom én, két üveg pálinka. Fú, az mit csinál az emberrel? Imádom ezt a történetet, egy újabb magyar a világhírnév felé vezető úton. Amellett, hogy egy legenda született, még a mémgyár is felpörgött, mutatom a kedvenceimet. Mindjárt itt van Gyurcsány Ferenc adventi naptárja. Mekkora mákja van a Demeter Szilárdnak. Pár napja még azon háborgott mindenki, hogy szerinte Soros az új Hitler, a magyarok meg a lengyelek az új zsidók, most meg. Kényelmesen hátradőlve azon gondolkozik, hogy vajon az Anna Frank Szájer József párhuzam az elég ízlésese, és mondjuk írjon-e publicisztikát belőle a magyar nemzetbe, vagy inkább ezt azért mégse dobja be a közbeszédbe. A meleg téma beindította a versenyt a jobb oldalon, ki lesz a konzervatív pókember? Az Eresz technikával Szájer hatalmasat gurított, legközelebb Novák elődnek nagyon össze kell szednie magát, és minimum az Eiffel-torony tetejéről kell lelopnia a szivárványos zászlót, hogyha vissza akarja szerezni a címet. Azért ezt egy kicsit ízlelgessük, amíg Novák előtt falmászókat megszégyenítő technikával lopta el a melegek szimbólumát, addig Szájer József ereszezve menekült egy meleg orgiából. Na, ezt nevezem keresztény szabadságnak. Orbán Viktor az nem csak úgy beszél a magyarság nevében, nem. A jobb oldal az tényleg lefedi a nemzet teljes spektrumát az elmebeteg homofóboktól a gruppenező melegekig. Hát ennél nincsenek távolabbi pontok az univerzumban. Szájer József egy igazi államférfi. Komolyan! Hát becsületére legyen mondva, hogy nem keveri a munkát a magánélettel, így aztán az is érthető, hogy miért feledkezett meg a melegekről az alaptörvény írása közben. Bár ne lett volna ennyire lelkiismeretes. Végre kiderült, hogy van egy egész jófej fideszes, aki nem fekete pákóra, meg prostikkal tolja a gruppent, meg aki 59 évesen úgy érzi a bugit, mint Berlusconi, vagy Freddie Mercury, vagy Caligula, vagy András Herceg a csúcson, erre lemond. Ugye egy ekis szexorgiánál kevés jobb dolog lehet a világon, nem? Mondjuk azért a 24 csávó az nekem sok lenne. Értem én, hogy ez nem annyira keresztény, de hogyha a Szájer emiatt lemond, akkor mit kellene csinálni a Mészárosnak meg a Tiborcnak? És végül a legművészibb mém egyenesen a Fidesz propaganda osztályáról, amiről egyszerűen nem tudod eldönteni, hogy igazi vagy vicc. Vagy ezt most komolyan gondolták, vagy csak sok volt a kóla? Egészen pontosan mi is az a magyar polgári konzervativizmust és keresztény demokráciát megillető hely, amit Szájer József segítségével elfoglaltunk? Talán az, hogy néhány lengyellel gatyára vetközve várjuk azt, hogy végigmenjen rajtunk az unió. Szokatlanul őszinte felvetés ez a Fidesztől. Ennek az ügynek nem az a vége, hogy valaki lemond, hanem így kezdődik, olyan, mintha visszafele néznénk az eseményeket akár egy François Ozon filmben. Lemondással indult, és még azt se tudjuk, hogy hol a vége. Az izgalmas kérdés mostantól az, hogy hogyan kezeli a botrányt Orbán Viktor. A következő javaslataim vannak. Ne vonatkozzon a 8 órai kijárási tilalom azokra, akik gruppenezni vagy swingerezni mennek. A kijárási korlátozások idejére legalizáljuk az extazit, és már is nem lenne itt semmi látnivaló. Brüsszelbe Szájer helyett kerüljön hasonló kaliberű politikus, én borkaiban gondolkodnék, talán, de nem biztos, talán Deutsch Tamással együtt képesek lennének betölteni a Szájer által hagyott űrt. És a legfontosabb, hogy mindent rá kell fogni Brüsszelre, arra a libernyák szodomára, arra a sorosista gomorára, ami még ezt a szegény, keresztény, konzervatív Józsit is megtörte. Több tiszteletet a magyaroknak. Te, Laci, hát miért van így összebaszva ez az Eresz?
Itt járt a Józsi, vagy micsoda? Egyszer nem alszom itthon, aztán már is bulit csinálsz. Hát értem én, hogy fontos nektek az advent, de hát azért nem vagytok ti állatok.